Szívem szerint most is tapsolnék, de a hazajövetel az azt jelenti, hogy ebben a stúdióban találkozunk. Ennyi gyönyörű hölgyel szemben nem is tudom, hogy folyamatosan ezt kell mondani. Vera mama, már rögtön látszott, hogy mi lesz belőle? Tehát a cserebogár, már kicsi cserebogárnak is ilyen szép. Hát igazából nem tudtuk még akkor, hogy mi annak a jele, hogy ő éjszakánként nézi a tévébe az operákat. Nem tudom, szó szerint éjfélkor arra ébredtünk, hogy ő nézi az operákat, és az én hálóingjeimbe beöltözve ott grasszál a szobába. És hát valahonnan jött ez, nem? Hát Verának is jó hangja van. Volt egy kis zenei előzmény, tehát azért örökölni tudott géneket. Biztos a családban többen. Apukám az játszott hangszeren mindenféle kotta ismeret nélkül. A másik Miklóságon szintén a nagypapa az ilyen színdarabokban nagyon híres énekes és szépen éneklő volt. Hát én is egész még férhez nem mentem, addig egy karénekbe énekeltem, az iskolákba is nyertem, Újvidéken egy rádió versenyt, úgyhogy volt ilyen kis előzmény. De hát ha gonosz lennék, akkor most azt mondanám a férfi nézőinknek, hogy csukják be a szemüket, de ne csukják be a szemüket, csak nyissák nagyra a fülüket, és Tíma, mondjál néhány szót. Mert hogy az a hang, az a beszédhang, az abszolút összetéveszthető. Igen, és amikor szoktunk néha itt tréfálni, vagy volt már olyan, hogy anyunak ki kellett találni, hogy melyikünk van a telefonban, úgyhogy a beszédhangunk az nagyon hasonló. És nálad az énekesi pálya föl sem nem merült? De Erika unszolására felmerült a Madai Lilla énektanárnőhöz, beprotezsált ő is, hogy hát mindenképpen, hát, hogy én is énekeljek, de ez elég gyorsan az első növendék hangverseny előtt, ez így derékbe is tört, amikor közölte a Lilla néni, hogy nekem itt most akkor fel kell lépni egy csomó ember előtt, és énekelnem kell, és néztem rá nagy kerek szemek, hogy én biztos, hogy nem állok ki oda a színpadra, úgyhogy én ott befejeztem a pályafutást, úgyhogy soha nem vonzott. És hát, de ezt nagyon szépen megfogalmazta Timi, Dori hadakozott. Ő biztos nem. Húzott egy nagy hát te is tanulsz is, dolgozol igen, is, de igen, egy kicsit igen, a reáliák felé tart ez igen, az út, igen, ugye? Igen, a közgazdaságtan egy kicsit messze. Hát és igen, nagyon jó, mert kell ilyen is a családban. Hát igen, én nekem, tehát semmi ének hangom nincsen, ez bizonyíthatja anya, apukám, mindenki, mert tényleg semmi nincs, én inkább a tanulásba. És hát Dori, te vagy a legfiatalabb a lányok közül, mert a szép hölgy a Dominika, a Timi lánya, de hát annyira olyan, mint a testvérek lennétek mindannyian. Te azért ezt hogy élted meg? Az Erikát olyan gyakran nem láthatod, mint mondjuk a Timit. Nem csak azért, mert ő messze él az Alföldtől, hanem hát ez a rengeteg külföldi turné, az út. Tehát ez a testvéri kapcsolat, ez mennyire szoros, vagy tudott szoros hát lenni? Ez abszolút teljes mértékben, szóval én nálunk nincs az, hogy nem beszélünk minden nap, de amikor beszélünk, teljesen olyan, mint hogyha nem is tudom, tegnap beszéltünk volna, vagy valami, és annyira emlékszem kiskoromban is, hogy nagyon sokat jöttek hozzánk, mindig el nálunk voltak, annyira emlékszem, hogy a még régi házunkban laktunk, és az udvaron ott bohockodtunk, még fényképek is vannak, ilyen össze-vissza grimaszoltunk, meg minden, és ez annyira jó, mert tényleg akármikor segítségre volt szükségem, vagy bármi, mindig fordulhattam mind a kettőjükhöz, és nem számított, hogy New Yorkban, Milánóban, vagy akárhol van az Erika. Ez semmit nem jelentett akkor. És amikor mondjuk Erika még a kezdetekkor elkezdte ezt a külföldi koncertezést, akkor szorongott otthon a család? Izgult? Mert most úgy láttam, hogy teljesen természetes, hogy ott áll a Flórában a színpadon, és biztos, hogy menni fog, mert teszi a dolgát, mint mindig tökéletesen is fölkészülten. Ezt úgy meg lehet szokni, vagy egy anyában mindig ott van a... Igazából, ha úgy láttam szerepelni, akkor én azt hittem, mindig egy filmet nézek. Jaj, de jó. Tehát, hogy ez nem is igaz, ez nem is velem történik, csak egy film vagy egy mese. Tehát igazából nem nehéz, én még most is a mai napig ezt így elhinni, hogy ez igaz. Tehát büszke rá az ember, nagyon. Domi mosolyog a legszebben, és akkor azért mosolyog, hogy engem zavarba hozon természetesen. Az én zavarom az, hogy egyébként van egy Márko is a családban. Úgyhogy nem vagyok egyedüli férfiként, de majd Márkot jól behúzzuk a csőbe, a hölgyeket pedig el.